Miért kezdett el újra tombolni a nap? Bevezetés egy lángoló rejtélybe. Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon a nap különös viselkedéséről fogunk beszélni. Arról, hogy miért lett hirtelen ennyire aktív, és hogy ez mit jelent nekünk itt a Földön. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy május 8-án 2024-ben a nap felszínén valami szokatlan történt. Egy csapott napfolt, ezek a sötét, hideget foltok a nap felszínén elkezdett feltűnően növekedni. A legtöbben ebből semmit sem érzékeltek. Talán a hírekben se látták, de azok, akik figyelik a nap viselkedését, csillagászok, műholdirányítók, rádiós technikusok azonnal tudták, valami készül. És így is lett. 2 nappal később hatalmas mennyiségű plazma és mágneses tér söpört végig az űrön, és telibe találta a Föld mágneses mezejét. Az eredmény? Látványos sarki fények, még a trópusi övezetben is. Igen, jól hallottad, nem csak Norvégia vagy Kanada éjszakai egén villódzott az éteri zöldes-piros fátyol, hanem olyan helyeken is, ahol erre korábban soha nem volt példa. Én személy szerint éppen az Egyesült Államok északi részén tartózkodtam. És még ott is, ahol korábban legfeljebb csillagokat láthattál, most az egész északi égbolt puslákoló rózsaszínfénybe borult, mint egy természetfeletti színházi díszlet, amit maga a nap rendezett. És ez még csak a kezdet, mert a nap most sokkal aktívabb, mint azt bárki várta volna. Tudni illik a jelenlegi napfolytciklus, amely a 25., mióta rendszeresen mérjük őket, a jóslatok szerint gyenge lett volna. Legalábbis ezt mondták a modellek, az előrejelzések, a tudományos tanácskozások. Ehelyett olyan gyorsan és intenzíven pörög fel a nap tevékenység, mintha a napunk hirtelen rájött volna, hogy lemaradt a színpadon, és most minden reflektorfényt vissza akar szerezni. De mi történik pontosan? Miért kezd el hirtelen sokkal több napfolt kialakulni? Mi az a koronakidobódás, ami ilyen varázslatos, de egyben veszélyes jelenségeket okoz? Miért váltogatja a nap a mágneses pólusait, mint egy rosszul programozott iránytű? És hogyan lehet egyáltalán ezt előrejelezni? A válaszhoz mélyebbre kell merülnünk, be a nap belsejébe, oda, ahol fúziós energiák születnek, ahol forró plazma örvénylik, és ahol az univerzum egyik legösszetettebb mágneses rendszere rejlik. Mert ahhoz, hogy megértsük, miért viselkedik úgy a nap, mint egy forrongó üst, meg kell ismernünk azt, hogyan működik belülről. Hogyan épül fel, hogyan forog, és hogyan generálja a saját mágneses mezejét. A következő fejezetben pontosan ezzel fogunk foglalkozni. Hogyan épül fel a nap belseje? A pokoli narancslabda titkai, ahhoz, hogy megértsük, mitől tombol most a nap, először meg kell néznünk, miből is áll valójában ez a látszólag sima, de valójában elképesztően komplex gömb. Nem, a nap nem egy óriási tűzgolyó, ez egy meglepően gyakori félreértés. A nap nem ég, mint egy églőfahasáb. Inkább úgy kell elképzelned, mint egy gigantikus nukleáris reaktort, amely a gravitáció és a plazma fórcsa táncoló harmóniájából táplálkozik. A nap belsejét 3 nagy zónára osztjuk, mint egy hatalmas kozmikus hagymát. A legbelső réteg a mag, ahol a varázslat, vagyis a fizika történik. Itt zajlik a magfúzió. A hidrogén atommagok összeolvadnak és héliummá alakulnak, miközben hatalmas mennyiségű energia szabadul fel. Ezen a ponton a hőmérséklet körülbelül 15 millió Celsius fok, a nyomás pedig olyan brutális, hogy egyetlen kiskanálnyi anyagtömege több tonna lenne. Ez az energia, amely itt keletkezik, indítja útjára a napfényét, de nem egyből. A második réteg a sugárzási zóna, ahol az energiafotonok formájában végtelennek tűnő labirintusjátékként halad kifelé. Képzeld el, egyetlen foton, ami a magban született, több 100 000 évig bolyong a sűrű plazmatengerben, mielőtt elérné a nap külsőbb rétegeit.
Ez az egyik leginkább türelempróbáló utazás az univerzumban. Nem túlzás azt mondani, hogy a napból most kilépő fény lehet, hogy még akkor született, amikor az emberek barlangrajzokat készítettek. A harmadik réteg a konvektív zóna, ahol már nem a fotonok viszik az energiát, hanem a mozgó plazma. Képzeld el, mintha a nap belseje egy fazék víz lenne, amit forrósítasz. Alulról feláramlanak a forróbb részek, felül lehőne és visszasüllyednek. Ez a konvekció. Ez a zóna adja a nap felszínének forrongó, granulált textúráját, amit pávcsöveken keresztül is megfigyelhetünk. És ami még fontosabb, ez a zóna kulcsszerepet játszik a nap mágneses viselkedésében. Itt jön be egy különös jelenség, a differenciális rotáció. A Föld, mint szilárd test, minden szélességi fokon nagyjából egyformán forog, de a nap nem szilárd. A nap egy plazmagömb, és a különböző szélességei eltérő sebességgel forognak. Az egyenlítőnél nagyjából 25 nap alatt fordulnak egyszer, míg a pólusok közelében ehhez 34 nap kell. Ez olyan, mintha egy óriási narancslabdát különböző sebességgel forgatnánk meg az alján és a tetején. A következmény torzulások, csavarodások, húzódások, és nem ám a narancshéj, hanem mágneses mezők szintjén. Ez a furcsa, nyúló, csavarodó forgás lesz az alapja a nap dinamó rendszerének. Itt indul a történet, amely napfoltokat, mágneses viharokat és sarki fényt szül. Sőt, néha még műholdakat és elektromos hálózatokat is megleckéztet. A nap nem csak világít, hanem forog, örvénylik, lüktet, és időnként, mintha egy bolond kalóz lenne, mágneses kincseit a világűrbe hajítja. Hogy mi hozza létre ezt a vad és változékony mágneses mezőt, arról szól a következő fejezet. Hogyan születik meg a nap mágneses tere? A csillag, amely saját iránytűt gyárt. Ha van dolog, amit minden kisiskolás megtanul a Földről, az az, hogy van mágneses tere. Vagyis van egy északi, meg déli pólusa, amire az iránytűk is hallgatnak. De kevesebben tudják, hogy a nap is rendelkezik ilyen mágneses mezővel. Sőt, az övé sokkal erősebb, sokkal nagyobb és sokkal hisztérikusabb. A nap mágneses mezeit, akárcsak a Földét, az úgynevezett dinamóhatás hozza létre. Ez nem egy fantasy varázslat, hanem egy valódi fizikai jelenség. Amit ott látunk, ahol folyékony, vezető anyagok mozognak egy forgórendszerben. A Föld esetében ez a külső folyékony fémes mag, míg a napban a konvektív zóna, ahol az izzóplazma áramlik és kavarog. De míg a Földnél ez viszonylag nyugodtan történik, mint egy elegáns jazz improvizáció, a napnál inkább olyan, mint egy őhültánc a plazmaviharban. Képzeld el úgy, hogy a nap belsejében ezek az örvénylő plazma áramlatok apró mágneses mezőket generálnak. Ezek a mezők visszahatnak az áramlásra, ami tovább erősíti a mágnesességet. Ez egy öngerjesztő folyamat, mintha a mágnesesség elkezdené saját magát pumpálni. Ez az első lépés. És ez még csak a kezdet. Kezdetben a nap mágneses tere egyszerű, mint egy iskolai demonstrációs rúdmágnes. Van északi pólus, van déli pólus. A mezővonalak pedig szépen ívelnek a nap körül. Ezt nevezzük dipoltérnek, ami úgy néz ki, mintha a nap egy óriási iránytű lenne. De emlékszel még a differenciális rotációra? Na, azt teszi tönkre az egész rendet. Ugyanis a nap különböző szélességi körei nem egyformán forognak. Ez azt jelenti, hogy a mágneses mező vonalai elkezdenek elcsavarodni, elnyúlni, mint amikor egy gumiszalagot elkezdesz több helyen más-más irányba tekergetni. Egy idő után már nem egy szép ídes vonalat kapsz, hanem egy spirálban összegubancolódott katyvaszt. Ezt a jelenséget, amikor a pólusok felé mutató, vagyis poloidális mágneses mező elkezd gyűrűszerű, vagyis toroidális formává csavarodni, az úgynevezett omega folyamatnak nevezzük. Ez az első lépés afelé, hogy a nap mágneses tere őrültté váljon. De itt még nem áll meg a történet.
Amikor ezek a toroid mezők már elég erősek, egy új fizikai hatás kapcsol be, a mágneses felhajtóerő. Kicsit hasonló, mint amikor a forró levegő felfelé áramlik. Csak itt nem hő miatt, hanem mágnesesség miatt emelkedik fel a plazma. Ha egy mágneses mezővonalból álló cső, úgynevezett fluxuscső a nap belsejében keletkezik, az elkezd felemelkedni, mert a benne lévő plazma könnyebb, mint a környezete. És ahogy az a mágneses cső eléri a felszínt, megtörténik az, amit napfoltnak hívunk. Az erős mágneses mező leállítja a konvekciót, vagyis a hőáramlást ezen a területen. Ezért az adott régió lehűl, és sötétebbnek tűnik. Voilà, megszületett a napfolt. És mivel ezek a mágneses csövek nem egyedül jönnek, hiszen a mágneses mező mindig zárt, nem lóghat ki a semmibe, gyakran párosával bukkannak fel. Mint egy mágneses dugó és dugaj. Egyik bejön, másik kijön. Ez a dinamó hatás, a rotáció, a csavarodás, az omega folyamat és a mágneses felhajtóerő együtt dolgozik azon, hogy a nap ne legyen unalmas, sárga gömb az égen, hanem egy saját mágnesességét gyártó, forrongó csillag, ami olykor a Földet is célba veszi. És ez a célbavétel, nos, az nem mindig ártalmatlan. A következő fejezetben megnézzük, mi történik, amikor ezek a mágneses örvények összeomlanak, és a nap robban. Miért jelennek meg napfoltok a nap felszínén, amikor a mágnesesség kill az arcunkra? Képzeld el, hogy a nap felszíne egy hatalmas üst, amelyben nem leves rotyog, hanem izzó plazma örvényik. És most képzeld el, hogy ebbe az üstbe mágneses sodronyokat dobtak, amelyek néha hirtelen kilógnak a felszínből, mint egy elektromos angolna, amely kiugrik a vízből, aztán visszabukik. Ez a kép talán túl vadnak tűnik, de valójában egész közel járunk ahhoz, amit napfoltnak hívunk. A napfoltok ugyanis nem foltok, mint egy pecsét a terítőn, hanem mágneses kilövellések, amik megjelennek a nap felszínén, és ahogy azt már említettük, sötétebbek, mert hűvösebbek, mint a környezetük. De most nézzük meg részletesen, hogyan keletkeznek. Az előző fejezetben említett toroidális mágneses mező, amely az omega folyamat révén jön létre, idővel egyre inkább összegubancolódik. És ahol ezek a mezővonalak különösen sűrűk és csavartak, ott úgynevezett fluxuscsövek alakulnak ki. Ezek olyan régiók, ahol a mágnesesség erősebben koncentrálódik, mint a környezetben. Ezek a fluxuscsövek viszont nem szeretnek a mélyben maradni. Itt lép be a képbe a mágneses felhajtóerő. Mivel a fluxuscsövön belüli plazma ritkább és könnyebb, mint a környezete, a mágneses mező felfelé tolja, mintha egy felfújt lufi próbálna kiszabadulni a víz alól. Ahogy ez a mágneses lufi a nap felszíne felé emelkedik, elér egy pontot, ahol áttöri a fotoszférát. Ez a nap felszíne, amit mi is látunk távcsővel. Itt megjelenik egy sötét folt. Ez az egyik vége a fluxuscsőnek. De mivel a mágneses mezők mindig zárt hurkokat alkotnak, valahol vissza is kell térniük. Vagyis nem egyetlen napfoltot kapunk, hanem legalább kettőt. Egy bejáratot és egy kijáratot. Ezért van az, hogy a napfoltok általában párokban tűnnek fel, és gyakran ellentétes mágneses polaritásúak. Olyan ez, mintha valaki keresztül tűzne egy mágneses karikát a nap felszínén. És itt jön még egy érdekesség. Ezek a napfoltpárok nem véletlenszerűen szétszórtan jelennek meg. Általában középső szélességeken, vagyis a nap egyenlítőjétől kissé északra és délre tűnnek fel. És ahogy a ciklus halad előre, egyre közelebb húzódnak az egyenlítőhöz. Ezt a jelenséget nevezik pillangódiagramnak, mert ha több éven át követjük a napfoltok megjelenését, és ezt lerajzoljuk, a minta valóban egy széttárt szárnyú pillangóra emlékeztet. A napfoltok létrejötte tehát a mágneses tér látványos és néha félelmetes megnyilvánulása. Ahol a mágneses mező elég erős, ott képes leállítani a hőszállítást a felszín felé. Ennek következménye a lehűlés, és ez okozza a sötét megjelenést. Pedig ezek a sötét területek még mindig melegebbek, mint bármelyik sütőnk. 3600 Celsius fokosak,
csak a környező 6000 fokos plazmatengerhez képest tűnnek hűvösnek. A leglenyűgözőbb azonban még hátra van, mert ezek a mágneses kilengések nem csak napfoltokat szülnek, hanem néha összeomlanak, és hatalmas mennyiségű energia szabadul fel. Olyan ez, mintha a napban egy túlcsavart rugó elszakadna, és az energia, amit addig visszatartott, egyetlen pillanat alatt kiszabadulna. A következő fejezetben pontosan ezzel fogunk foglalkozni. Mi történik, amikor a nap dühösen rázza le magáról ezeket a mágneses gubancokat, és ennek hatását mi is megérezzük itt a Földön? Miért kezdett el újra tombolni a nap? Bevezetés egy lángoló rejtélybe. Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon a nap különös viselkedéséről fogunk beszélni. Arról, hogy miért lett hirtelen ennyire aktív, és hogy ez mit jelent nekünk itt a Földön. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy május 8-án 2024-ben a nap felszínén valami szokatlan történt. Egy csapat napfolt, ezek a sötét, hidegebb foltok a nap felszínén elkezdett feltűnően növekedni. A legtöbben ebből semmit sem érzékeltek. Talán a hírekben se látták, de azok, akik figyelik a nap viselkedését, csillagászok, műholdirányítók, rádiós technikusok azonnal tudták, van, ami készül. Ez utóbbi angolul coronal mass ejection, vagyis koronatömeg kidobódás. A nap külső légkörének, koronájának egy darabja szó szerint kilökődik az űrbe. Ez nem valami kis szellő. Ezek az események óriási mennyiségű plazmát és mágneses mezőt dobnak ki a világűrbe, akár több milliárd tonnányi anyagot fénysebességhez közeli tempóval. És ha ez történetesen a Föld irányába történik, akkor jön az, amit a modern űridőjárás előrejelzők csak így mondanak, brace for impact. Magyarul kapaszkodj, jön a csapás. A Föld körül is van mágneses mező, ez védi a bolygónkat a nap pusztító hatásától. A napból érkező részecskék ebbe a mezőbe csapódnak, és ha minden jól megy, eltérülnek. De ha a koronakidobódás mágneses mezője ellentétes irányú, mint a Földé, akkor a kettő rekonnektál. Vagyis a mágneses vonalak összekapcsolódnak, és ajtót nyitnak a részecskék előtt. Olyan ez, mintha a Föld mágneses pajzsán hirtelen kinyílna egy kapu. A következmények látványosak, és néha félelmetesek. Először is ott van a sarki fény, ami ilyenkor akár alacsonyabb szélességeken is megjelenhet, egészen a mediterrán térségig, vagy az Egyesült Államok déli államaiig. A légkörbe csapódó töltött részecskék ionizálják a levegőt. Ez okozza a zöldes, vöröses fényjátékot az égen. De nem csak szépséget hoz magával. A nagyobb napviharok tönkretehetik a műholdakat, zavarhatják a navigációs rendszereket, és ha elég erősek, áramkimaradást okozhatnak. Volt már rá például 1989-ben, amikor Kanada keleti részén egész tartományok sötétültek el egy ilyen esemény nyomán. A nap tehát nem csak világít, időnként dühegurul, és ha rosszkor vagyunk rossz helyen, például egy űrhajóval a nap és a Föld között, akkor ez akár életveszélyes is lehet. A legérdekesebb pedig, hogy ez a felfokozott aktivitás nem véletlenszerű. Van benne ciklikusság. A napnak ugyanis saját ritmusa van. A kérdés, miért van ez az ismétlődő ciklus? Mi az oka annak, hogy a napfoltok száma előbb felszökik, aztán eltűnik, majd kezdődik előről? Erre keressük a választ a következő fejezetben. Miért ismétlődik mindez 11 évente? A nap saját belső ritmusa. Tudod, vannak emberek, akik mindig pontosan 11 perc késéssel érkeznek. A nap viszont másképp késik. Ő 11 évente zavarodik össze teljesen, hogy aztán újra kezdje az egészet. A naptevékenység ugyanis nem állandó, egy időre csökken, majd felerősödik, és mindezt egy lenyűgözően következetes ritmusban teszi. De vajon miért pont 11 év? És hogyan tudja egyáltalán újraindítani önmagát? A válasz mágneses ciklus.
A nap dinamója nem egy sima generátor, hanem olyan, mint egy önmagát időnként kifordító szörny. A már ismert omega és alfa folyamatok folyamatosan csavarják, kavarják, gyűrik a mágneses mezővonalakat. Egyre több és több torzulás halmozódik fel. Az eredmény egyre több napfolt, egyre több mágneses fluxuscső, egyre több energia, egészen a nap maximumig. Aztán valami váratlan történik. Ahelyett, hogy ez az örvénylés egyszerűen csak kitartana, a nap önmagát fordítja át. Igen, jól hallottad, a mágneses pólusai megfordulnak. Az északi pólus déli lesz, a déli pedig északi. Ez nem gyors, nem látványos, de épp ettől olyan döbbenetes. Egy teljes mágneses újraindulás. Ez a folyamat úgy zajlik, hogy a sok-sok kicsi mágneses hurok, amelyek a napfoltokból erednek, idővel elkezdenek összeolvadni mélyebben fekvő nagyobb hurkokkal. Ezek a nagy hurkok azonban ellentétes polaritásúak az eredeti, globális mágneses mezőhöz képest. A sok kis örvény tehát lassan, de biztosan legyőzi az anyamezőt. És amikor az új mágneses mező elég erős lesz, a régi eltűnik, és a nap egy friss, új dipoltérrel folytatja a ciklust. Csak hogy ez az új tér fordított irányú. Így a nap minden egyes 11 év alatt nem csak visszatér ugyanarra a pontra, hanem egyszer meg is fordul. Vagyis a teljes mágneses ciklus valójában 22 év, nem 11. De mivel a napfoltok száma már 11 évente újra és újra végigmegy egy cikluson, ezért a köznyelvben maradt a 11 éves ciklus. És hogy miért pont 11 év? Nos, ez a része még a tudósokat is foglalkoztatja. Úgy tűnik, ez az időtartam szükséges ahhoz, hogy a nap belső plazmaáramai eléggé felcsavarják a mágneses mezőket ahhoz, hogy instabil legyen a rendszer. Vagyis nem törvényszerű, csak épp ez a ritmus jött ki a nap belső dinamikájából. Néha egy picit rövidebb, néha hosszabb, de az átlag 11 év. A bizonyíték nem csak távcsövekkel követjük ezt, hanem jégmag-mintákból is tudjuk. A kozmikus sugárzás hatására a légkörben keletkezik egy úgynevezett berillium-10 nevű izotóp, ami aztán a sarki jégbe épül be. Ha több a naptevékenység, akkor kevesebb kozmikus sugárzás éri a Földet, és kevesebb berillium-10 keletkezik. Így visszamenőleg 10 000 évre vissza tudjuk követni a nap ciklusait. És igen, ez a 11 éves periódus már azóta jelen van, amióta csak emberi civilizáció létezik. Sőt, valószínűleg már 700 millió éve is így működött a nap. A természet ritmusa tehát nem csak a madarak énekében vagy az éjszakok váltakozásában van jelen, hanem ott van a csillagunk szívverésében is. És bár a ciklus időtartama viszonylag állandó, az intenzitása már korán sem az. A következő fejezetben arról lesz szó, hogyan próbálják a tudósok megjósolni ezeket a ciklusokat, és hogy a mostani 25. miért kavarta fel úgy a kedélyeket. Miért lett ez a mostani ciklus erősebb a vártnál? Amikor a nap túl teljesíti a tervet, a tudományos világ egyik különleges vonása, hogy őszintén tudja azt mondani, tévedtünk, és most konteszt történt a nap 25. ciklusával kapcsolatban. A 2019-es napminimum idején, amikor a nap szó szerint a legjobbisabb arcát mutatta, a kutatók összeültek, modelleket futtattak, adatokat elemeztek, és arra jutottak, nyugi, ez egy gyenge ciklus lesz. Olyasmi, mint az előző, 24. Sőt, sokan azt gondolták, hogy talán tovább haladunk a csökkenő trend mentén, amely egy újabb, hosszabb, hűvösebb periódus, egy úgynevezett minimális naptevékenységi korszak felé tart. Akár egy új Maunder minimum is kialakulhat, ahogy az 1600-as évek végén történt, amikor évszázadokra szinte teljesen eltűntek a napfoltok. Ehhez képest a nap most olyan, mint egy tínédzser, akit alábecsültek a matek versenyen, és most direkt zseniálkodik, hogy mindenki figyeljen rá. A ciklus ugyanis sokkal gyorsabban és erősebben indult be, mint ahogy azt a modellek jósolták. A napfoltok száma meredeken nőtt, az aktivitás erősebbnek tűnik, és a csúcs
ami korábban 2025-re volt várható, most már valószínűleg előbb, talán már idén, vagyis 2025 előtt bekövetkezik. De miért nem láttuk ezt előre? A válasz elég egyszerű, és egyben zavarba ejtő is. A nap túl bonyolult. Hiába a szuperszámítógépek, a mágneses térképek és a milliónyi megfigyelés, a nap viselkedése még mindig tartogat meglepetéseket. És ez nem meglepő, ha belegondolunk. Egy hatalmas, turbulens, forró plazmából álló gömböt próbálunk modellezni, amelyben önmagát gerjesztő mágneses mezők kavarognak a belsejében, miközben mi csak a felszínét látjuk. A kutatók sokféle paraméter alapján próbálják előrejelezni a ciklusok erősségét. Az egyik legfontosabb tényező a dipoltér ereje a nap minimum idején. Ez ugyanis az a mágneses mező, amelyet a nap alapanyagként használ a következő ciklusban. Ez csavarodik fel toroidális mezővé, amelyből aztán jönnek a napfoltok, viharok, kitörések. A gond csak az, hogy ezt a diplomezőt nagyon nehéz jól felmérni. Ugyanis a megerőző ciklus végén egy kaotikus mágneses mező áll fenn, telekunkorodó mezővonalakkal, összegabajodott fluxuscsövekkel, és ezeknek az újra összeállása korán sem egyenes folyamat. Ezért történt meg, hogy a két ciklus határán valahogy feltűnés nélkül egy meglepően erős új dipolmező alakult ki. Olyan volt ez, mint amikor egy kertben észre se veszed, hogy alulról valami komolyabb gyökérrendszer épült ki. Aztán egyszer csak kinő belőle egy óriási fa. A tudósok azóta módosították a modelljeiket, és be is látták, túl konzervatívak voltak. De ez nem kudarc, ez tanulás. Az új szimulációk sokkal finomabbak, és egyre több fizikai tényezőt vesznek figyelembe. Például a mágneses rekonnexió részleteit, a plazma áramlások alakulását, a poláris mező aszimmetriáit. De ettől még nem lesznek jósok, mert a nap, mint egy kiismerhetetlen főszereplő egy skandináv krimiben, hajlamos váratlan fordulatokra. Lehet, hogy még most sem tudjuk pontosan, mennyire erős lesz ez a ciklus. Csak annyit látunk, az előjelek alapján valószínűleg rövidebb és intenzívebb lesz, mint az előző. És ez bizony nem csak szép sarki fényeket jelent, hanem kihívásokat a műholdas kommunikációnak, a globális helymeghatározó rendszernek, sőt, még az elektromos hálózatoknak is. A következő utolsó fejezetben arról lesz szó, hogy mire számíthatunk a következő hónapokban és években. Milyen kilátásaink vannak? Mit tanulhatunk ebből az egészből? És hogyan lehet az űridőjárást nem csak túlélni, hanem élvezni is? Mire számíthatunk a következő években? A napviharok korába léptünk, elérkeztünk a jelenhez, és egyben a jövő küszöbéhez. A 25. napciklus már most is erősebb, mint amire számítottunk, és úgy tűnik, a java még hátra van. A tudósok egyre inkább egyetértenek abban, hogy a nap maximum, vagyis a ciklus csúcspontja már nem 2025-ben, hanem valószínűleg idén, 2024-ben elérkezik. És vele együtt jöhet a tűzijáték. De milyen tűzijátékra kell itt gondolni? Hát olyanra, ahol a petárdát nem a kezünkben tartjuk, hanem a nap dobja fel. Több milliárd tonna plazmát az űrbe, mágneses mezőbe csomagolva, ami akár a Földre is rácsapódhat. Ez nem ijesztgetés, ez realitás. A modern technológiai társadalom ugyanis egyre sebezhetőbbé válik az ilyen napviharokkal szemben. Műholdjaink, navigációs rendszereink, űrhajóink, internetszolgáltatóink mind érzékenyek a plazma és a mágneses mező vad ingadozásaira. A napkitörések hatására rádiózavarok léphetnek fel, a globális helymeghatározó rendszer pontossága csökkenhet, vagy egy-egy nagyobb kitörés esetén műholdak hibásodhatnak meg, sőt, elektromos hálózatok is összeomolhatnak. De most jön a szép része is, mert a fokozódó naptevékenység egyben esélyt is jelent. Ha épp jó időben vagyunk jó helyen, mondjuk egy sötét vidéki égbolt alatt, akkor akár Magyarországon is megpillanthatjuk a sarki fényt. Olyan látvány ez, amely sokaknak örök álma, és amely most
ebben a ciklusban talán többször is elérhető közelségbe kerül. És ez nem csak látvány, ez egyfajta emlékeztető is, hogy egy forrongó csillagvilágában élünk. Egy csillag, amely nem csak meleget és fényt ad, hanem időnként emlékeztet minket arra, hogy ő az Úr az ég alatt. Ezért is van egyre nagyobb szerepe az úgynevezett űridőjárás előrejelzésnek, ami igen létezik. Léteznek napfigyelő műholdak, mint a SOHO vagy a Parker Solar Probe, amelyek figyelmeztetnek, ha jön egy napvihar. Léteznek globális riasztórendszerek, amelyek időben figyelmeztetnek a nagyobb koronakidobódásokra. A jövőben pedig, ha okosan használjuk a tudományt, még jobban fogjuk tudni előrejelezni a nap hangulatváltozásait. És itt van a tanulság is. A nap nem csak egy csillag a sok közül. Számunkra ő a csillag, ő a napfény, a gravitáció, a légkör melege, az évszakok ritmusa, az élet forrása. És most, amikor egyre több adatot gyűjtünk róla, egyre mélyebb tisztelettel kell fordulnunk felé, nem mint egy veszélyes Istenhez, hanem mint egy komplex, eleven rendszerhez, amely ugyanúgy él, lüktet, lélegzik, mint egy hatalmas szív az égbolt közepén. Szóval a következő években érdemes nézni az égboltot, nem csak a csillagok miatt, hanem a saját csillagunk miatt is. Mert ő most beszél hozzánk, kitörésekben, villanásokban, napfoltokban, sarki fényekben. És ha figyelünk, talán nem csak többet tudunk meg róla, hanem többet önmagunkról is. Köszönöm, hogy végighallgattad ezt az utazást a nap felszínétől a mágneses ciklusok mélyéig. Jó érzés tudni, hogy vannak, akik vevők az univerzum pulzusára, és nem riadnak vissza a nagy kérdésektől, mint például attól, hogy miért is viselkedik néha úgy a nap, mint egy kozmikus kamasz. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak elmesélnéd, hol láttad életed első sarki fényét, írd meg kommentben. Mindig öröm olvasni, hogyan gondolkodtok ezekről a témákról. Akár egy-egy vitaindító hozzászólás is születhet, amiből aztán újabb videók, vagy legalábbis klassz beszélgetések bontakozhatnak ki. Ha szeretnéd támogatni a munkámat, csatlakozhatsz a csatornatagsághoz is. Ezzel nem csak a háttérmunkát segíted, de extra tartalmakhoz is hozzáférhetsz. És persze, amíg nem tetted, iratkozz fel, nyomd meg a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő adásról. Ha pedig érdekelnek más tudományos rejtélyek, legyen szó kvantumfizikáról, időről, vagy az emberi tudatról, nézz körül a többi videó között is. Igyekszem minden témát úgy elmesélni, mintha együtt ülnénk egy csillagfényes nyári estén, és a világegyetem kérdésein töprengenénk. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.